Sziasztok, én Wolf vagyok, és ti láttatok már belülről egy Winchestert élőbe? Hát én még nem, úgyhogy tönkrement az egyik Winchesterem, pontosabban 2 vinyó is tönkrement, sajnos, ezért most szét fogom szedni, utána meg itt egy töréstesztet fogok elvégezni rajta. Egyáltalán nem működik a Winchester, még formázni se lehet. Szerintem a belső mechanika ment tönkre benne, de ez majd mindjárt meglátjuk, hogy pontosan mi történik. Bár lehet, hogy nem fogunk semmit látni az egészből, mármint így mi ment tönkre. Ugye itt van az elektronika is. Igazából csak találgatni tudok, hogy mi metett tönkre, mert semmire nem reagált. Már napok óta szenvedek vele, de így meguntam is. Vettem egy új Winchestert, egy 3 terás Toshibát, amiből majd szintén csinálok tesztet egy másik videóba, mármint a sebességét, hogy mit tud. És ilyen szivacsos cuccal volt védve az elektronika. Fogadok, hogy itt a ragasztó alatt még vannak csavarok szerintem. Ugye mit mondtam? Nem véletlenül vannak azok ott. Elvileg kész, és már le is kéne, hogy jöjjön a teteje. Fenét van kész, oda van ragasztva. És akkor így mutatom nektek. Íme. Faszom. Attól biztosan van ez lezelve. Jó, egy kicsit így meghajlítom. Nézzétek csak. Ott még plusz le van ragasztva, vagy nem tudom. Itt van szerintem egy csavar alatta, elrejtve. És ott volt alatta. Hogy
bemutassam. Ott van a csavar. Most ki fogok csavarni. Olyan erősen volt betekerve, hogy kicsit így ledarálta a végét. Próbáltam finoman. Na hát akkor ez már nem kell. És hát ez lenne az. Itt van ugye a mozgatófej, ami átkerül erre, a lemezekre, és akkor így olvassa ezeket rétegenként. Különböző mozgatófejek vannak, különböző rétegekhez. És így bemennek, és akkor olvassák ezeket. Arra gondoltam, hogy még ezt is szétszedem, közepét. Egy ilyen kis cucc volt benne. Ugye ott van az a 3 fej, és ott az a 3 lemez. Ezt hogy fogom innen kivenni, ezt nem tudom. Ó, már kiesett a kezembe. Így néz ki a rétegek között. Próbálom takarni a lámpafényt ott felülről, mert úgy semmit nem látnátok. Akkor így néz ki a rétegek közötti lemez. Az első így kijött magától, akkor a következő is ki kell, hogy jöjjön. Ez itt mágnes, hogyha jól érzem, mert oda tapad a kés. Azt majd szépen kiszedem belőle, ha tudom, ahogyan. És akkor most kijött az összes lemez. 3 lemez volt benne, ugye? Itt a legalján szivacsal van kitömve, legalábbis annak látszik. Nem tudom pontos elnevezését, hogy ez miért van itt, csak gondoltam, megmutatom nektek. Törésteszt, akkor kezdjük! Körülbelül 2 méter magasra dobtam le.
ez kicsit széttört. Ez lett volna a videó. Hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel, és nézzétek a többi videóimat. Sziasztok!